Hello. Most mostam a Devo-ba, öblítettem az Indezitbe. Most nyomunk egy sprint. Szép magyarosan. Bekapcs. Egy lightosat. Toljad. Ja, mindegy. Még mindig szar amúgy a gép, tehát nagyon hülye hangja, hallgassátok csak. Bocsánat a fókusz miatt. Olyan unbalanszokat tud tolni. Bocsánat, a Valkocsuk le van merülve az akku, aztán most nem tudok kapcsolni, de szerintem így is elég jó. Meg fog állni, hogy beindul? Beindul, baj lesz. Meg fog állni, remélem. Nem szoktam amúgy kínozni, nem mosok vele, csak gondoltam egy gyors videó, azért vele megy. Beleférne még a életébe. Az a gáz, hogy nincsen megfelelő eszközöm, hogy szétszedjem a mociát, és nem tudom mi lesz. Most fog indulni. Csak megállítom. Igazából én nem mondom, nem hülyéskedek vele. Ennyi. Kész. Kikapcs. Nem hülyéskedek vele. Úgyhogy majd lesz nyitott ajtó velük. A Devo-val is. Tehát a Devo az most igazából ottam. Most mostam vele. Ezt is meg minden hülyeséget. Úgyhogy most ennyi. Majd akkor lesz meg videó.